itt a kis irodai asztalunkon nem kevesebb, mint 6 darab AMD markolatot számolhatunk meg. És ez a háromféle fegyver, ez már nem gondolom, hogy alapvetően mind a három a keserű művek terméke. Az AMD 65 az egy éles fégép karabélyből átalakított gázriasztó. Ez a fegyver, ez az első generációs sorozatban gyártott Home Defender, aminek a prototípusáról a fegyver videókon van egyébként egy filmet meg is lehet nézni. És ez pedig az újdonság, a Home Defender módosítottnak a 2-es verziója, vagy mondjuk HDR 2 jelzés fegyver. Ez lesz a mai fő téma. Az AMD 65 gépkarabély gázriasztó átlakításban csak egy ismétlő fegyverré vált. Ez a két fegyver azonban eleve ismétlőnek van tervezve, méghozzá előágyszárny ismétlőnek, amit amerikai újpámlásnak hívnak. Tehát a dombnak a léptetését melső markolat lendületes hátrahúzásával tudom elvégezni. Tehát a Home Defender sorozatban gyártott első generációs verziójánál észrevehetjük, hogy jóval nagyobb erővel kell a első markolatot hátrahúzni, ugyanis ennek single action első összerkezete van, tehát nem csak a dobot léptetem az előállt hátrahúzásával, hanem felhúzom az első összerkezetet is, amit látszik hátul ez a jelző csak kijön, és így tudom beoldani. Ezzel szemben az új HDM modellnél, ugye csak a dob forgatását végzem, és az első szerkezet az csak revolverező, vagy double action only típusú, egy igen hosszú úton és elég keményen kell hátrahúzni. Ezáltal teljesen ki van zárva a véletlen sütés lehetősége, úgyhogy a fegyveren nincsen semmilyen manuális biztosító, illetve azonnal rá tudok revolverezni, ha nem süt el elsőre. Két méterről lőttem, amilyen gyorsan lehet mutákat, itt van négy lövés, és itt is van négy lövés. Tehát mondhatjuk, hogy a szórásképe az több, mint kiváló ebben a kategóriában. A fegyvernek a testű billentyűn kívül igazából a meglévő kezelőszerve a tárkioldó. Mint látható, a gyors tárcsa nem kifejezetten ezeknek a típusoknak a jellegzetessége. Itt látható van az elem, aminek a hátra mozgatása továbbítja a dobot, illetve lépteti mindig egy-egy töltényűről alép. Ezekkel a ferde pályáknál fogva. Ezzel szemben korábbi Home Defenderem. Ezt most véletlenül könnyen kijöttünk le. Ezek a bemarások, ezek egyenesek. Ír le egy ferde pályát továbbítóan. Tehát az eltérő dob továbbítási megoldás miatt a régi HD és az új HDM-ek tárjai nem csereszabatosak. Az új HDM-ek egyébként alapértelmezésben nem 12, hanem csupán 10 darabos tárakkal kerülnek forgalomba. Ezáltal mondjuk jóval könnyebb is lett a fegyver, de van lehetőség az izmosabb sportolók részére 15 darab töltényűt befogadó tárat használni. Ez természetesen feláros. Tehát az új HDM, csak úgy, mint a régi HD, jogilag jelen pillanatban még muzeális besorolású gumilövedékes nem halálos fegyver. Ez azt jelenti, hogy a dobjában előről történőben a 18 mm-es gumilövedéket kell betenni zsírozva, hátulról pedig 9 mm Airflow kaliber jelzésű riasztó történő. No, I am the father. Come on.
tízes tára még egész könnyű és kezelhető, és annak a veszélye sincs meg, hogy a karúrának a szíja beleadhatom a tárba, mert éppen hogy elég hátsó helyzet. Tehát így ütötte meg a kb. Másfél centis varoslemezt, és ott a túloldalán a kinyomódás, át nem ütötte. Sajnos ez a lövedék nem igazán jó ehhez a fegyverhez és riasztó töltényhez, mert átégett, tehát láthatóan átég mindegyiken, és ezáltal gyengébb. Így se kicsit baszoda, de sajnos átég szemben láthatóan. Ott a bemeneti nyílása a gáznyomásnak, ott a kimeneti nyílása a gáznyomásnak. Vegyük számba akkor, milyen anyagokból készült ez a fegyver. Azt látjuk, hogy a tár az ugye alumíniumból készült, és ezt egy acéllemez köpeny burkolja. A fegyvernek a tok alsó része, a cső, a váltámasz, a tokfedél, és a teljes belső szerkezete az acélból készült, nincsen spiáter alkatrrésze, és a pisztoly alkatot jól láthatóan még a szocializmus örökségét idézik. Egyébként a Home Defender M-ből az első változatnak egy kicsit hosszabb csőve volt, és fa váltámasza, az az AKM-63-ra akart hasonlítani, ez pedig ugye méretével és a rövid csövével és a fém váltámaszával az AMD-65-re. Meg kell jegyeznünk, hogy az AMD váltámasza az igencsak másképpen néz ki. Ennyire zsíros kell, hogy nem tudom. Tehát látható, hogy ez a váltámasz nem ugyanaz, mint ez a váltámasz, de mellesleg ez egyébként kényelmesebb, mint a gyári AMD. Az igazi AMD-hez hasonlóan itt is lehet venni a fogfedelet, gombnak a benyomásával. Ő az vaslemezből van, rajta van egyébként hátsó irányzék, úgy mint a plafon. Itt ha belenézünk, akkor láthatjuk, ahogy a kakasos első szerkezetet a billentyű hátrahúzásában megy meg. Na fele is egyszer csak le volt a Double Action a itt az ütőszeg, amit megüt, és az itt jön ki erről a tűzfalból. Amikor pedig hátrahúzom a első pisztolygarkolatot, akkor a gáz-henger imitációval együtt mozog hátrafele, és megy hátra a célgömb is, és így történik a dob továbbítás. És mindig előre tolja utána ez a rugó, az egész, hát mondjuk így előágy szerkezetet. Beteszem a tárat, akkor lehet, hogy azt látszik a tétet is. A fegyver hatótávolsága fölött kb. Olyan 15 méterről próbálunk meg szórást lőni, öt lövésből nézzük meg működik. A 15 méter az már sok ennek a fegyvernek, különösen ezzel az átugadó lövedékkel. Az öt lövésből 3 van összesen rajta vapon, és azok se az alakon fenn. Hát a Home Defenderem ezekkel a tényleges 18 mm-es kb. 4 g-os gumilövedékekkel, és ezzel a lápúval riasztó tölténnyel olyan 120 Joule-alatt energiát képes, amivel a hatásos lőtávolsága olyan 7-10 méter, és ezzel a 15-ös tárra azt mondhatjuk, hogy jelenleg ez a leghatékonyabb szabadon megvásárolható és legális szabály, a lakásvédelmi fegyver.